Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom nektek, hogy CD tokból hogyan tudtok pókotok számára ilyen terrárium-szerűséget készíteni egyszerűen. Először is ehhez a terráriumhoz, amit most én csinálok ebben a videóban, ehhez 4 darab CD tokra volt szükségem, és egy fél szál ragasztó pisztoly patronhoz. Először is 2 darab CD toknak az alját összeragasszuk, ez lesz az alja, illetve a hátsó oldala. Először illeszük össze az elemeket mindig, hogy nagyjából lássuk, hogy hogyan fog kinézni, és hogyan passzolnak egymáshoz. Az fontos, hogy túl agresszív póknak ne csináljunk ilyet, mert könnyen megkezdheti az illesztéseket, de olyan 7-8 vedlésig bőven megfelel. Hogyha szelidebb fajt tartunk, akkor akár addig is jó lehet, amíg végül is ki nem növi. Ragasztó pisztoly helyett használhatunk szilikonragasztót is, de akkor számoljunk azzal, hogy ragasztásonként tovább kell várni. Most az oldalainak az alsó részét fogjuk elkészíteni. Ez egy darab CD-toknak az alját félbevágjuk, és oldalanként felragasztunk egyet. Hogyha a CD-toknak az alját akarjuk darabolni, nem muszáj tapétavágót használnunk, ollóval nagyon szépen egyenesen le lehet vágni, és gyorsan. Most akkor felragasztjuk az egyik oldalára először. Ez szerintem nagyon jó dolog, mert olcsó is. Hát ez, amit én most készítek, ez kb. 300 forintból megvan. Gyorsan is el lehet készíteni, praktikus is. Hát egy 10 darabos CD-tok körülbelül 500 forintba kerül. Szóval megéri. Most következik a másik oldal. Itt is először inkább illesszük oda a darabokat, hogy lássuk, hogy hogyan fognak tényleg kinézni. De akkor ragasztásnál nem kell szerencsétlenkedni, hogy ha elcsúszik, vagy véletlenül félre megy. És hogyha felragasztottuk az oldalaikat, az alsó részeket, akkor majd a hátsó ö, részhez ragasszuk hozzá. Ez fontos, mert minden illesztést majd így ragasszunk jól össze, mert ez így nagyon jó stabilitást fog biztosítani. Most következik az ajtórész, illetve az terráriumnak az elejét fogjuk elkészíteni. Ez egy egész CD-tokból fog végül is állni, csak annyi fog hiányozni belőle, hogy a CD-toknak az alját félbe levágjuk, vagyis hát akkora méretre vágjuk le, amekkora végül is az oldalak, de azt a részet fogjuk felhasználni, amelyik részén vannak a fülek, mert így majd a CD-toknak az elejét bele tudjuk pattintani, és így az ajtónk már egyszerre kész is van.
Hát tollóval vágjuk le szépen, majd ezt is előtte illesszük oda, pontosan hogyan fog kinézni. Most pedig felragasszuk. Most pedig hozzá ragasszuk az, az oldalsó részekhez. Most következnek az oldalak. Ez egy egész CD-toknak az elejéből fog felépülni. Most felragasztjuk a másik oldalt.